Műsorunk főtámogatója a Szerencsejáték Zrt. Mit szólnátok, ha 7 évad után most a Magyarországon élő külföldieket mutatnánk be nektek? Hollandok, szírek, franciák, angolok, indiaiak, oroszok, olaszok, finnek, japánok, zsidók, argentinok, hantik, németek, és a lista végtelen. A Kárpát-medencében velünk élő népek könyve évszázadok óta csak bővül és bővül. Mióta élnek itt és miért? Egyáltalán számít, hogy mi van az útlevelünkbe írva? Hiszen minden harmadik magyar, örmény, szik vagy zsidó nem is az anyaországban született, vagy éppenséggel lakik. Ez így elsőre óriási katyvasznak tűnik, nem igaz? A Hungarikumokkal a világ körül 8. évadában segítségül hívjuk egy-egy nemzet képviselőjét, hogy beleshessünk közös történelmünk szoknyája alá. Így talán mi is jobban megértjük, elhelyezzük 2025-ben a magyarságot a világ hullámzó koordinátorrendszerében. Vigyázat, 8 epizódnyi kulturális történelmi utazás következik a Kárpát-medencében keresztül Kasul. Öveket becsatolni. Németek. Szászok, poroszok, bajorok, svábok, frankok. Igen, ők mind-mind a történelmi Magyarország államalkotó tényezői. Számos magyarországi német tett hozzá hazánk történelmi kulturális örökségéhez. Vegyük például Aulik Lajost, Puskás Ferencet, Gárdonyi Gézát, Dréher Antalt, Erkel Ferencet, és még hosszan sorolhatnánk. Nélkülük ma nagyon nehéz lenne elképzelni Magyarországot. Persze felmerül a kérdés, hogy ők akkor most nem is magyarok. Erre I. és Gyula adta meg a csodálatos választ. Az a magyar, aki vállalja, megtartja életében, halálában a hasonló gondot, közös múltat. És Aulik, Gárdonyi, Puskás, Erkel, Dréher mind megtartották és vállalták. Vegyük csak a legnagyobb magyart, Széchenyi István, aki Bécsben született és egész felnőtt koráig éppen hogy csak beszélt magyarul. Ezt ma úgy mondanánk, hogy A szintű nyelvvizsgája volt saját anyanyelvéből. Wesselényi Miklós hatására óriási erőfeszítések árán jutott csak el a felsőfokig, a többi pedig már történelem. Egy szó mint 100. Nagyjából a honfoglalás óta érkeznek a mai Németország területéről hozzánk németek. És ez így van napjainkban is. Ez a magyar lelkesedés már gyerekkorában kezdődött. Én sajnos Borussia Dortmund van közvetlen mellettünk, és minden fiú, aki nem tudott igazán jól focizni, az egy botrány volt. Én botrány voltam. Bélyeget gyűjtettem, és egy magyar bélyeg 1955, mint a feleségem. És ott volt egy sífutó, és annyira tetszett ez a sífutó, én azt gondoltam, én vagyok egy bélyegen, szerelmes lettem ebbe a bélyegbe, és ebbe a furcsa dologba is egy GY, Magyar, tehát próbáltam a bélyegeket megérteni, be a vörös hadseregbe, meg a bujkáló ellenforradalmárok, meg ilyesmi. Tehát nagyon furcsa szókincsem lett. Az is benne volt, hogy a papám egy igazán jó focista volt, és ő viszont azt mondta, hogy tulajdonképpen a magyar volt a jobb csapat az 54-es döntőben, és nem a német. És nagyon tetszett neki nem csak a Puskás, hanem a Hidegkúti is. Tehát tulajdonképpen mint gyerek alakult egy szimpátia a szóhoz is. Nekem tetszett az a német szó ungán, mert az az a tagadás. És minden, ami tagadás, minden szó az szimpatikus, unverschämt, szemtelen, és undankbár, nem hálás, meg ilyesmi. Tehát ez az és egy komplett nép tagadja magát, és ez nekem, mint gyerek nyelvileg nagyon tetszett. Egy kis társasággal, a barátaimmal mentem egy ilyen 3 heti körútra, a Sopron és
Pécs és Szeged és Hatobágy. Ez a körút nem volt csalódás. Én azért nagyon kellemes országot láttam 73-ban, és 74-ben az akkor igazán komoly volt, mert akkor voltam egyedül egy hétre Budapesten, és én annyira lelkes voltam a várostól, hogy nem tudtam aludni. És az egy nagyon nagy, ha az ember nem alszik, az jobban hat, mint a... És akkor részegen ünnepeltem ezt a helyet, és azt gondoltam, ez itt a Hanon. Tehát az volt az én személyes honfoglalásom. Nem csak a magyaroknak van, hanem egy wesztfáliai fiúnak is tud ilyesmi lenni. Én kerestem egy ilyen ország, ami nem kapitalista, és mégis vidám. A magyar országon azt éreztem, hogy itt van szabadság, és van vidámság, és nagyon tudnak itt a presszóban ülni a férfiak, és vitatkozni, és szenvedélyesen gondolkozni az egész világon. Ez nekem egy nagyon vonzó univerzum volt. És akkor már az volt az egyetlen baj, hogy nem lehetett ide költözni. Mert ez nem csak nehéz volt kifele menni a vasfüggönyön keresztül, befele is volt nehéz. De akkor valamikor kaptam 83-ban egy évre egy doktori stipendiumot, mert később, az már 87-ben volt, akkor kaptam egy 5 éves szerződést, akkor itt tudtam német irodalmat tanítani az ELTE-n, a német tanszéken. És azért is nagyon-nagyon vonzó volt, mert én egyszerűen közben szerelmes lettem a nyelvbe. Tehát már most is úgy érzem, én főleg a nyelvben élek, még azt is élvezem, hogy ez egy idegen nyelv. Én abszolút tudom, hogy hibákat követtek el, és abszolút tudom, hogy soha nem fogom igazán bemászni egy igazi jó Ady vagy Pilinszky versbe, de az is egy élvezet, hogy idegen maradni otthon. Tehát én azt látom, hogy itt vagyok a helyemen totálisan. Jobban, mint a magyar feleségem, mert ő akar Párizsba költözni velem, és én itt tartottam őt, és azért van egy Enyedi Ildikó nevű filmrendező Budapesten. Ez az egyetlen hőstettem. Következő interjú alanyunkat a Kárpátok kanyarulatában fekvő Brassó városában találtuk meg. Ő az egyike a kevés erdélyi szásznak, aki a viszontagságok és átélt traumák ellenére is a szülőföldjén maradt. 100 éve még 250 000 voltak, mára alig 14 000 őrzik a lángot, amit még II. Géza királyunk gyújtott meg 1143-ban. Ha már Magyarországon élő németek, itt a gótika keleti kapujában, a világ talán legszebb városában nem mehetünk el szó nélkül az erdélyi szászok mellett. Brassót egykor szászok, magyarok, románok, örmények, zsidók együtt lakták, közel 800 évig. Aztán jött Trianon, a II. Világháború, a kommunizmus, és alig 4 évtized alatt felborult minden. Így a kevés mohikántól, akik még maradtak, fogjuk megkérdezni, hogy kik ma a szászok 2023-ban. Ám ehhez segítségül hívtam feleségemet, aki kiválóan beszél németül. Willkommen in Kronstadt, in meiner Heimatstadt. Hier aufgewachsen, zur Schule gegangen, zur Hochschule. Das Wappen von Kronstadt hat eine Krone und Wurzeln. Und die Wurzeln waren für mich zu stark. Deshalb bin ich nicht weg. Es ist wichtig zu unterstreichen, dass die ungarischen Könige, angefangen von Stephan dem Heiligen, von Géza II., vom Andreas II. Und Bela, alle in einer Linie wirklich eine Vision hatten. In diesem Sinne haben sie sehr weise gehandelt und haben sich die besten Menschen ins Land gerufen und sie natürlich gelockt über besondere Privilegien. In dieser Zeit der Blüte, der starken Blüte, platzte dann plötzlich der Erste Weltkrieg herein mit allem, was wir wissen, mit den ganzen globalen Veränderungen, die wir schmerzlich erfahren haben. Wir sind jetzt in Rumänien gelandet. Nach 1919 sind wir in Rumänien gelandet.
Nach wie vor ist die Kirche der Anker, weil nur dort hat man noch die Kraft gehabt, das Ganze zu meistern. Dann kam im Januar 1945 kam die Deportation der Siebenbürger Sachsen und die war wie folgt. Frauen von 18 bis 35 Jahren und Männer von 17 bis 45 Jahren wurden ausgehoben, in Viehwaggons gesteckt, eingepfercht und in die Kohlebecken von Donetsk geschickt. Kam mein Großvater mit dem ersten Krankentransport überhaupt nach Hause. Man muss sich vorstellen, ein Mensch, der vorher 1,90 Meter groß war, nur noch 46 Kilo gewogen hat. In diesem Sinne wurden alle Bürger des Landes natürlich entrechtet. Alles Eigentum wurde genommen. Nach 1949 haben sich die Siebenbürger Sachsen, welche nach der Deportation aus Sowjetrussland nach Deutschland überliefert wurden, organisiert in einem Verband, der allmählich dafür gesorgt hat, dass Leute, die in Not waren, hier Unterstützung bekommen über verschiedene Kanäle. So erwischt uns dann Januar 1990 mit den ganzen Umwälzungen in ganz Osteuropa, mit den ganz neuen euphorischen Gefühlen, mit den Hoffnungen und vor allem mit den Verblendungen. Man muss dazu sagen, dass innerhalb von 14 Monaten, ab 1990 bis Anfang 1991, 112.000 Siebenbürger Sachsen ausgewandert sind nach Deutschland. Wenn 1944 wir noch 250.000 Menschen hier waren, sind wir jetzt, nach der Volkszählung 2022, knapp 10.000. Nichtsdestotrotz haben wir die Hoffnung, dass wir weiterhin eine Rolle spielen können an den Ortschaften, wo wir wohnen. Die Siebenbürger Sachsen waren nie eine Menge. Sie waren immer in einem Land, wo sie waren. Sie waren nie an Masse. Sie hatten Qualität. Ihr Lieben, Kronstadt ist die schönste Stadt der Welt. Wir laden euch herzlich ein, kommt, lernt uns kennen, lernt die Stadt kennen, ihre Geschichte, ihre Freuden, ihre Sorgen, ihren Stolz und lasst uns dann auch bei einer Gelegenheit oder mehreren gemeinsam anstoßen auf ein Prosit, Ege Csege Tre. Az Árpád-kor óta érkeznek telepesek, vagy úgynevezett hospeszek a német Alföldről, tehát jóval a holland állam megalakulása előtt már éltek hollandok Magyarországon. Nem is gondolnánk, hogy hány Árpád-kori települést alapítottak. De volt dinasztikus és kulturális kapcsolat is a távoli múltban. A reformáció idején meg csak úgy izzott a posta a két ország között. Sőt, Michael de Ruyter személyében egy igazi hőse is van a két nemzetnek. Közeledve napjainkhoz se változott meg a jó kapcsolat. Az első világháború romjait hollandok is segítették újraépíteni, és a 20. század menekültjeivel is tisztelettel bántak. Sőt, Székely László és felesége Székely Lulops Madelon számos magyar irodalmi művet fordított hollandra, amelynek köszönhetően Magyarország a vasfüggöny mögött is érdekes ország maradt. Hogy is fogalmazott Beatrix holland királynő a hidegháború végén 1986-ban? Magyarország évszázadok óta erősen foglalkoztatja a hollandok képzeletét, sokakban mély szimpátiát ébresztett. Talán ezért érkezik napjainkban is annyi hollandus a Kárpát-medencébe, de mindközül Marcsi és Mihály története a legszívbe markolóbb. Az én nevem Marielle van Luik, de most már Fehérné van Luik Marielle Violet lettem. Holland Marcsiként is ismernek. Az én szüleim a Balcsin találkoztak még a vasfüggöny idejében. Loosdrechtbe költöztek, és ott vettek egy házat, és rá egy évre lettem én. Anyukám tudatosan azt döntötte, hogy két nyelven leszünk felnevelve. Elvileg én nagyon sokáig nem is beszéltem, de amikor elkezdtem beszélni, akkor már egész mondatokba beszéltem.
lettem, és magyarul és hollandul is beszéltem. Kimentünk Magyarországra, és ott Dunajvárosban jártam egy általános iskolában. Voltak a néptáncórák, amit ugye addig nem is ismertem, és emlékszem, hogy ott hallottam először népzenét, meg láttam a néptáncot, és egyből beleszerettem. Én 7 éves korom óta elkezdtem hegedülni, de az csak klasszikus zene volt. A néptáncot meg ugye hébe-hóba csináltam, amikor Magyarországon voltunk. Én azt gondolom, hogy ami itt van Magyarországon, hogy ennyire szeretik a fiatalok a néptáncot, ez egy abszolút egyedülálló dolog, én ilyennel még nem találkoztam. Ez a táncház forradalom. Az országos táncház találkozón felléptem, és akkor már ugye második trimeszterben voltam, szóval ő már ismeri a magyar népzenét, hallotta is, meg a magyar néptáncot is táncolta már bennem. Én ugye elég sok terép munkát végzek, abba az adott faluba elmegyek, és az ottani nőktől megtanulom, hogy nekik milyen volt az életük, meg hogy hogyan kell helyesen felöltözni. Ez nem úgy van, hogy csak úgy felvesszük, ezek nagyon szigorú szabályokhoz vannak kötve. Mert ne legyen az, hogy a ruha engem viseljen, nekem kell viselni a ruhát. Én azt gondolom, hogy a magyar zenében nagyon megtaláltam akkor a szabadságot, mivel hogy nem sokan foglalkoztak ezzel, és én kicsit egyedülálló voltam ilyen téren. Én úgy gondoltam, hogy talán, mivel hogy magyar is vagyok, én jól tudom eladni ezt a fajta dolgot, és ebbe találtam meg ugye az önbizalmamat. Viszont amikor Magyarországra jöttem, arra jöttem rá, hogy ez abszolút nem igaz. No. Hogy a magyar népzene az nagyon sok szabályhoz van kötve, ugyanúgy, mint a népviseletben, és ez volt igazából egy nagy fordulópont. Találkoztam a párommal Nagyecseden, egy tánctáborban, mert ugye az kimaradt az életemből, és elmentem Magyarországra, hogy megtanuljak táncolni. Ott találkoztam a párommal, ő meg eltáncolt egy nagyon virtuóz nagyecsedi verbunkot, ott meg minden eldőlt. És Ennyi? Ennyi. Komolyan mondom, a magyar férfi táncnak van egy ősi vonzerő. Igen, szerelmes lettem. Nem maradtam Amsterdamba, azután mentem Utrechtben, és ott jártam zeneakadémiára. Azt befejeztem, 1 hónapon belül összepakoltam a dolgaimat, és irány Nagyecsed. Ugye Hollandiában 17 vagy 18 millióan laknak, és nagyon nagy ott a népsűrűség, és mindig azt éreztem, hogy egy vagyok a sok közül, és nem tudok úgy kibontakozni. Itt egy kicsit nyugodtabb az élet ilyen téren. Azok a hollandok, akik a rendszerváltozás óta Magyarországra költöztek, tulajdonképpen ugyanazon a véleményen vannak, hogy a magyarok rendkívül vendégszeretőek. És az abban nyilvánosul meg, hogy sokat átmennek, vagy ha éppen valamit hoznak a veteményes kertbe, akkor egy kis zacskóba rárakják a kerítésre, és ez nem annyira jellemző a hollandokra, akik Hollandiában laknak. Mátészalkáról kelet felé vettük az irányt, és meg sem álltunk a Kolozsvár mellett fekvő Székig, ahol Holland Misi, a Csipkeszegi Táncház és Múzeum alapítója várt minket szeretettel és meg annyi szép emlék felidézésével. Szia, szervusz, Holland Mihály vagyok. Nagyon imádom népzene, néptánc, népzene, énekelni. Itt széken 3 hosszú utca van. Telszeg, Csipkeszeg, Forrozeg, és minden utca is van saját táncház. Érdekes volt, ha te laksz Csipkeszegen, nem szabad járni, táncolni egy másik utca. És itt lehet találni a barátok, lehet kapni egy partner als élet. Valahol vicces, lassan az egész utca rokonok. A táncház is indult Hollandiában. És ott 30 éve minden hónap jártam tanulni a magyar tánc. Tudtam Budapesten, hol van a táncházak, FMH, Fono, Marcel tér, Molnár utca, mindenhol jártam, és wauw, vagány. És
1990 nyitva volt a román határ, és ez a perc gondoltam, most akarok indulni széken. Na, és széken akartam bemutatni egy tiszta szoba, és kicsi szomjas voltam. Kértem egy kicsi víz. Pálinka volt. Én soha nem kóstoltam ilyen erős üdítőt. Egy pálinka, 2 pálinka, 3 pálinka, még egy zöld bableves, még egy pálinka, és tiszta berúgtam. Én mindig mondom, széken születtem még egyszer. Ha tényleg ez a ház a csipkeszegi táncház volt, ez arány nekem. És hamar kell restaurálni. Lassan kezdődik az ötlet. Restaurálunk, és ki tudja, maar van vagány nyári ház, de már több és több nőtt egy ötlet, van legyen itt egy ház, ahol mindig tudom járni, és 2011 állandó költöztem széken. Fontos, aki jár itt, legyen neki egy fantasztikus este, vagy nálunk is szálas lehet kapni, is van szósz medence, és is érzékeny jól tud főzni. A gulas és a töltött kapusta a legjobb, a legtöbb hollandok érzett a magyar tánc nagyon nehéz, mert a magyar tánc kell improvizálni. Van alaplépés, de nagyon sok figurát. És te tanult minden figurát, utána te csinálsz, mit te akarsz. De fontos, maradsz bent a stílus. A hagyomány tánc, dalok és zene, maar nem divat. És nem csak itt, Hollandiában ugyanaz. 1980, ahol én éltem, Tilburg, ott 5 táncegyüttes volt, most már semmi. Ha nem muszáj, én soha nem járok vissza. Én érzem Hollandia nagyon tele ország. Itt Erdélyben vannak hegyen, vannak domb, vannak tó, vannak a fekete tó, a fekete tenger. Sokfajta nép, cigány, magyar, német, magyar, mindenfajta, és különleges. És minden falu kicsi más, de Hollandiában biztos is, de itt az én helyem. Hálás vagyok, én költöztem széken. Úgy tűnik, nem csak Magyarországról költöznek ki oly sokan Németországba vagy Hollandiába, hanem bizony onnan is jönnek hozzánk emberek a Kárpát-medencébe. Ráadásul nem is kizárólag az esetleges jobb megélhetés vagy fejlettebb infrastruktúra illó reménye miatt, hanem mert szerelembe estek a magyar kultúrával, történelemmel és úgy általában Magyarországgal. És hát kell ennél jobb indok? Nem kell. Műsorunk főtámogatója a Szerencsejáték Zrt. Műsorunkat támogatta a hellowine.com. Műsorunkat támogatta az Agrárminisztérium. A Merz Dental.